fogadjátok nagy szeretettel, fogadják nagy szeretettel Berényi József elnök urat, a Magyar Koalíció Pártjának elnökét, munkacsoportunk tagjai, kérem hallgassátok meg a szavait. Vážení prítomní, dovolte mi, aby som môj prejav predniesol v slovenskej reči, ale následne môžem tlmočiť všetko aj po slovensky, keď treba, alebo po stretnutí pre médiá samostatne. Tisztelt jelenlévők! Tisztelt jelenlévők! Eljöttünk ide, mert nem adjuk fel. Eljöttünk ide azért, mert 5-en többet vállaltak, mint bármelyikünk, és az állam úgy tekint rájuk, mint bűnözőkre. Nem úgy néznek ki. Ezek az emberek nem bűnözők. Ezek az emberek nem szolgáltak rá arra, hogy az állam eljárjon velük szemben. Hogy az állam zaklassa őket. Eljöttünk ide azért, mert az állampolgárság felvétele, ráadásul egy szövetségi ország tekintetében normális dolognak kellene lenni ebben az országban. Magyarország Szlovákiával szövetségi viszonyban van. Nem csak a NATO, az Európa Unió, az Európa Tanács, és sorolhatnám hány nemzetközi szervezet tekintetében, hanem szövetségi rendszerben van egy jószomszédsági szerződéssel is. Ha nem vehetjük fel egy szomszédos baráti ország állampolgárságát, akkor hogy tekinthet az ország szövetségesként Magyarországra? Miért tekint ellenségként saját állampolgáraira ez az ország? Miért tekint minket veszélyességi csoportnak, ahogy ezt fogalmazott az egyik politikus? Ezen át kell lépni, ezen túl kell lépni, és ezért kellett ide eljönni Makassára, hogy kinyilvánítsuk, nem adjuk fel. Normálisnak tartjuk, hogy fölvehessük egy másik ország állampolgárságát, még egyszer mondom, ha ráadásul szövetségi országról van szó. Normálisnak tartjuk, mert a szlovákok is élhettek ezzel a lehetőséggel, és fölvehették a szlovák állampolgárságot, még Békés Csabán élnek. 97 és 2005 között minden megkötés nélkül. Ezt folyamatosan el kell mondani. Kettős mércét alkalmaz az ország, kettős mércét alkalmaz a határon túli szlovákokkal és az itt élő magyarokkal szemben. Ezt nem szabad megengedni. Ezzel nem folyamatosan tiltakozni kell, és fel kell emelni a hangunkat. Tisztelt jelenlévők! A mai összejövetel rendkívüli. Rendkívüli azért, mert kiléptünk egy magyar többségű város oltalmazó keretei közül. Eljöttünk ide Kassára, és egy nagy szeretetet és köszönetet szeretnék mondani mindenkinek, aki vállalta, hogy ma itt részt vesz. És eljön erre az összejövetel. Köszönjük! Sokan kérdezték fel, amikor ide érkeztem, vajon elegen leszünk-e? Kedves barátaim, szinte mindegy, hogy mennyien vagyunk. Elegen vagyunk. Higgyék el, nem azért jöttünk ide, hogy egymást számoljuk, hogy hányan vagyunk, hanem mindegyikünk azért jött ide, hogy a véleményét ezzel kinyilvánítsa, hogy nem adjuk fel. Nem érdekes, hogy hányan vagyunk. Az a lényeg, hogy itt vagyunk, Kassán vagyunk, az Alkotmánybíróság épülete előtt vagyunk, és kinyilváníthatjuk legitim véleményeket, hogy nem adjuk fel. Hogy folytatjuk ezt a küzdelmet, és hagyományt teremtünk. Tavaly Komáromban, idén Kassán, és ha legalább 5-en vagy 6-an lesznek önök közül, és természetesen, ha még itt leszek, akkor én is, jöjjünk el jövőre is valahova, valamilyen helyszínre, és mindegy, hogy hányan leszünk, nyilvánítsuk ki azt, hogy az állampolgárság fölvétel legitim, és mi nem adjuk fel ennek az igényét, ennek a lehetőségét, követelni fogjuk, amíg csak élünk. Tisztelt elnézők! Valamikor a 96-97-es években, amikor leváltottak néhány iskolaigazgatót, akkor Dolnyik Erzsébettel együtt, és Szigeti Lászlóval kezdeményeztük az akkori ellenállás mozgalmat. 10 000-eket sikerült megmozgatni, mert leváltottak néhány iskolaigazgatót. Ma zaklatnak néhány felvidéki magyar állampolgársági ügyben. Ma nem tud igazságot szerezni Malina Hedvig magának, és nagyon nehéz megmozgatni a felvidéki magyarságot. A feladatunk több annál, mint hogy ma itt eljöttünk ide, a feladatunk több annál, mint hogy jövőre is szeptember 1-én eljöjjünk ide, vagy Komáromba, vagy bárhova, ahol eldöntjük. A feladatunk az, hogy újra visszaadjuk az erőt, a tartást és a hitet a felvidéki magyarságnak. Mert óriási szükség van erre. A 90-es években még Malina Hedvig ugye nem engedett volna meg az államhatalom magának velünk szemben. Ma megengedi. Azért engedi meg, mert így néz ki jelen pillanatban Szlovákia, és így nézünk mi is ki egy kicsit. Ezzel el kell gondolkodni, és mindannyiunknak
kötelezettséget kell vállalni, hogy nem adjuk fel az állampolgárságügyet sem, és nem hagyjuk, hogy akár egy tagját a közösségünknek zaklasson az állam azért, mert magyarul beszél, vagy azért, mert fel akarja venni egy szövetségi állampolgárságot. Fogadjuk meg, kedves barátaim, hogy nem teszünk rá ezekről a követelésekről, megőrizzük ezeket a jogokat mi magunknak, és ha Isten minket úgy segít, akkor egy év múlva újra itt leszünk, ha addig nem rendezi az ország ezt az ügyet. Higgyék el, az utolsó gondolat, nem reménytelen, hogy itt vagyunk. Nem volt, hányan lehetünk? 300-an? Nem volt reménytelen a spártaiak küzdelmese, pedig 300-an voltak a perzsákkal szemben. Ki emlékszik ma a perzsákra, a spártaiakat mindenki üdvözli, és mindenki ünnepeli. Mert velük volt az igazság, velük volt a hit. Valamikor a berlini falat is a német értelmiségiek iskanállal dörzsölték. Megkérdezték velük az újságírók, hogy ma tőlem is megkérdezték, van ennek értelme? Azt mondták a németek, van értelme iskanállal dörzsölni a berlini falat, nem azért, mert szét tudom szedni, hanem mert kinyilvánítom a véleményemet, és előbb-utóbb hogy meg lesz az értelme, mert igazságom van. Nekünk is igazságunk van, tartsunk ki mellette.